Vince vagyok a Befekszem csatornától, és futballlázban őrül most az egész város. Budapestre érkezett 2026-ban a BL döntő, és jöttek ide britek, franciák, Paris Saint-Germain fanok, Arsenal fanok, az én fanjaim, úgyhogy ma elmegyünk Budapestre, megnézzük milyen a hangulat, mi újság van errefelé, hogy készül a város a BL döntőre, milyen eltérő dolgok vannak a szokásostól, és hogy ez az egész egy nyugati szenny, amitől óvakodni kell, vagy ez a magyar üzletek felvirágoztatása. Ha kíváncsiak vagytok az egészre, tartsatok velem ma is, bejárjuk a várost, ez egy jó videó lesz. És azt tudom, mi ez a leszabály egyébként? Dávid Szilvától kaptunk. Iratkozzatok fel! Darás színű BMW-ja. PSG is gonna cry. A tekes autó. Magyarok tiszteletet hogy mi lesz itt, Ici c'est Paris, vagy Hello Mate, azt majd meglátjuk. Battyányi tér kihalt, sehol senki. Még nem érkeztek meg ide a turisták, még másnaposak. Egy-kettő elvétve található, de azt a... Most akkor oda teleportálunk. Boom. Új padok. Futballisták. Mennek itt a biciklizések nagyba. Megjelentek az első PSG fanok. Van egy olyan benyomásom, hogy a franciák inkább itt gyülekeznek, a britek inkább a kocsma legyen térségében. Elnézünk mindjárt oda is, és meglátjuk, hogy igaznak bizonyul-e a hipotézisem. Azért itt is vannak britek. Hát itt hatalmas küzdelem lesz, az biztos. A futball a nacionalizmus egyetlen engedélyezett formája. Azért szeretik annyian. Harcba mehetsz a csapatoddal, libegteted a zászlót, csatakiáltást hallatsz. Ha ezt más formában tennéd, akkor jönne a bőri. De így játékból lehet. Nagyon sok iskolás csoport van, itt láttam külföldieket, magyarokat. Fiatalokat, időseket, külföldieket és magyarokat. Mindenkit most Budapestre vonz a futball szeretete. És hogy mit jelent számomra a sport? A személyes fejlődést, csapatmunkát, közösséget, elfogadást, és persze egy kis kikapcsolódást, ami egészséges is. Ha ti is szerettek sportolni, mindenképp nyomjatok egy lájkot, és írjátok meg kommentben, hogy melyik a kedvenc sportotok. Azt a darás színű BMW a Befekszem csatornán. Car Spotting a Befekszem csatornán. M8 KZFB 666. Az kom. Komoly járgány. Itt vannak a követőim, legidősebbek. Itt is lesz egy ilyen kivetítős hely. Ezt hogy csinálták, hogy ott omolyan a fű, nem égette ki a nap. Jó kis Dar and Base. Ezt szeretik a britek. Ja, ez egy másik event. Már készítettem volna itt a riportot, de akkor megyek tovább. Ez rasszizmus. Hát úgy érzem magam, mint Budán. Mint Budán, mikor túl hangosan köszörülöd a torkodat. Így viselkednek a többi emberek. Itt a pénztemplom, és itt van benne Szent Erekék. A Ferrari. Ez nem tudom milyen Ferrari.
Ott egy zöld Ferrari. Akár ide is felküzdheti magát az ember, ha elég alázatos és kitartó, és akkor vehetsz egy Ferrarit, ami egy drága autó. Úgyhogy mindenki tudni fogja, amikor megjelensz, hogy ő egy drága autót vásárolt. Ez az ember, ez meg tud vásárolni egy drága autót. És azt fogják mondani, hogy azt hittem egy seggarc vagy, de látom Ferrarid van. Tehát egy seggarc Ferrarival. De kezdek eltérni a lényektől. Most éppen arról van szó, hogy készül a város a VB-re, vagy mire, úgyhogy most megyünk és megnézzük. Az első igazi britek, és közben megszólalt a vészharang. A párizsiaknak kampec. Ti kinek szurkoltak egyébként, írjátok meg kommentben, akit érdekel. Ez most fontos. Elég epikus hangja van azért. Képzeljük el, mórok vagyunk. El akarjuk foglalni az európai országokat. Gyors éttermi munkákon keresztül, és meghalljuk ezt a hangot. Mindenki megfagyott ilyetével. A magyarok istene tiszteletet parancsol. Egyes nézetek szerint fizikai világon túl nincs semmi. Kérdem én, ha a fizikai világban megtestesül egy bizonyos spirituális dolog, amit többen hisznek, akkor az ennek a fizikai világban való megtestesülése. Például ez a templom. Tehát ez a templom létezik. Mit üzen ez a templom? Milyen a vibe-ja? Amit üzen, az a spirituális háttere. Vagy nem tudom. Én csak egy szabadság vagyok. Van nagyon sok turista, tapsolnak és zsongnak, zsibongnak, és fun fact-eket megtudnak a St. Stephen's Dome-ról. Nagyszerű a hangulat, sok móka, még több kacagás. Még nincs akkora tömeg, mint mondjuk Bécsben, de Budapest nagyon felkapott kezdett lenni mostanában, főleg az ázsiaiak körében, úgyhogy szerintem 5-10 év és sokkal több turista lesz itt is. Személy szerint nekem ez így pont elég, de hát ezek a dolgok elkerülhetetlenek, ugye, a sorsunk. És vannak ilyen úgynevezett futballfanok, és itt pedig egy... Ez mi ez a csávó? Mikben van? Csináltam a hatalmas futballfan úrral egy selfit. Itt jönnek a ilyen úgynevezett fogyasztó vendégek. Ez a jó a britekben, hogy jól tudnak viselkedni, amikor pénzt költenek. Udvariasak, mondják, hogy köszönöm, mondják, hogy tessék, adnak jattot is. Úgyhogy az ilyen eseményekben ez a jó, hogy lehet, hogy sokakat idegesít, lehet sokak leszarják, de akinek meg ilyen bizniszei vannak, az meg örül, hogy meg 10-szereződik a forgalom. Hogy most milyenek az Airbnb árak, vagy a Booking.com-on az árak, hát meg sem merem nézni, de biztos többszöröse a normálisnak. Úgyhogy ilyenkor egy ilyen kis boostot ad a városnak,
ez az esemény. Egyébként a korábbi keleti blokkban lévő országok közül Budapest a harmadik helyszín, ami otthont ad a BL döntőnek. 2008-ban volt Moszkva, 2018-ban Kijev, és most Budapest. Hát láthatjuk, hogy merre tart. Aki ezt látja, lehet csak a skizofrének látják, de úgy tűnik most egy kicsit így nyugat felé kanyarodunk, mint ország. Szokták mondani, hogy kompország ez kelet és nyugat között. Szerintem most kelet fele voltunk, aztán most irány nyugat, aztán ez mindig így ciklikusan ismétlődik. Az igaz magyarság az a Hunnia és Pannonia egybelege, ez az örökös küzdelem, Yin és Yang adja a magyarság nagyságát. Én Szabolcsból jöttem, az inkább Kelet-Magyarország, és én ezt morálisan jobban szeretem, de Kelet-Magyarországon például sose lenne BL döntő. Az meg azért cool. Ez az összes Fröccs terasz estére meg fog telni élettel, ebben biztos vagyok. De még hogy holnap este mennyi élet lesz, akkor lenne tényleg hatalmas buli, de sajnos nem leszek a városban, úgyhogy gondoltam most előző nap megmutatom, mi újság van errefelé. Hogy mi újság van Budapesten, itt például fel van túrva az egész. Már megint mit építkeznek itt, a fene tudja. Gyors fan találkozó, itt a fiatalokkal csináltunk egy csomó képet. Minden is köszönöm Orsi néninek, hogy megcsinálta. És itt meg már sok, nem is tudom, ezek milyen csapatok. Ez most nem is Bayern meccs lesz, vagy én vagyok lemaradva. Lakitelekről jöttek egyébként a fiatalok osztálykirándulni. Nagyon sokan most jönnek szerintem. Azt sem tudom már hanyadika van, meg ilyenek, már nem járok iskolába. De úgy tűnik most ez az osztálykirándulós szezon. És itt tele van miért pont az Arsenal pólóval. Miért nem a másikkal, azt nem tudom. Megvették itt, kibérelték. Ez meg egy hatalmas táska. Látom már ekkora táskát. Az ilyen helyek jók. Hogy így el vagy zárva a szegényektől. Ezt tudom értékelni. Kim vanna az összes kisasszony, ilyen hostess kisasszony, múltkor itt a Mercinél is volt. Hát mit mondjak, nem panaszkodom. Az új GLE, az új EQS. Megy a filmgyártás. Nekem is van egyébként pár autós videóm, de még több lesz. Úgyhogy aki szereti az autós tartalmat, az örülni fog. Aki nem szereti, az megszereti majd. De én szeretem az autókat. Szerintem ideje lenne valakinek olyan szemmel is bemutatni, hogy nem egy ilyen autó fan, bár az vagyok, csak egy ilyen átlag ember, hogy beleül, és akkor milyen a hangulat. Csomó embert full nem érdekel, hogy hány lóerős egy autó, meg milyen hajtáslánc van benne, az érdekli, hogy szép színű, meg cuki a szeme, meg azért van-e hely a papír zsebkendőnek. Úgyhogy ez egy piaci récs, amit majd én betöltök. Most először csináltam ilyen riporter típusú felvétel, de tök vicces volt, úgyhogy ilyet még fogok csinálni. Mindjárt adok egy riportot a Kossuth szoborról, vagy valami. Itt napoznak a British, a lads, vagy a geezers, ott a kollega, Váci utca. Egy kicsit most multikultibb, mint szokott. Azért ekkora kamerák nem szoktak itt lenni, meg ekkora biznisz emberek. De hát én is az vagyok, úgyhogy leülök az ágyékba. Hát lehet itt másoknak több milliós eszközei vannak. Én csak egy szabolcsi srác vagyok, egy kanál, egy kínai mikrofon, kínai telefonálvány. Most mégis ezt nézitek. A legyőzhetetlen emberi szellem, a magyar zsenialitás, az mindig egy lépéssel előrébb lesz. Itt a gazdaság. Sétálnak itt jobbra-balra, emilyen fanok, amolyan fanok, németek, franciák, angolok, magyarok. Igazi kavalkád van itt most Budapest szívében, ott is jó fogyasztó vendégek. Tehát már így előző nap hétvégén is termél a gazdaságot. Mellettem ülnek az újságíró kollégák, csinálják a bizniszt. És még csak dél van.
100 tini gyerek idejött, és senki se kért tőlem selfie-t. Nem tudom, mikor éltem át ilyet utoljára, de hiányoznak azok az idők. Szerintem lengyelek. Mondogatják itt, hogy Dobzse. Hát tényleg mindenki van, egész Bábel tornya itt van. Most Budapesten. Mindenhol fogyasztó vendégek. Hatalmas rendőri jelenlét. Itt vagyunk közben a Vigadó téren. Itt van valami szív. Itt a Vigadó. Itt is nagyon sok arzenálfan van. Fiatalok meg kirándulnak a villamoson. Naranió. Ez mi a fene? Ecuador. Ecuadori rózsák. Nem tudtam, hogy Ecuador van Magyarországon. Floraland készítette. Itt vannak a legidősebb, befekszem az agyala nézők. iShow Speed ott volt, ott táncolt. Ez egy ikonikus helyszíne Budapestnek. Hello! Itt van két budapesti járókelő is, akik most jöttek a BL hangulatról, a Hősök teréről, ugye? Igen. És milyen ott a vibe-ok? Hát szerintem nagyon jók, ilyen sok ember van, viszont nem túl sok, tehát hogy én például utálom a tömeget, de teljesen jól megvoltunk. Nagyon sok program van, sok lehetőség, bár sokat kellett sorba állni, de igen, megérte. Nagyon jó, kaptunk aláírásokat és híres focistáktól, mint például Rakitistól, meg Dávid Szilvától kaptunk. Vannak itt ilyen híres focisták, meg ilyen celebek? Igen, zsugások vannak persze. Igen. Pedig még előző nap van, még péntek dél körül, de akkor már vannak az eventek azért komolyan. Hát vannak sokan már, igen. Hát mi a nyitásra mentünk 10-re, pont azért, hogy megelőzzük a nagy tömeget. Ott még lightos volt a tömeg, és igen, szerintem egy fél óra alatt betelt az egész. Akkor már most tele van? Igen. Most nagyon lehet elnézek oda is, így a Hősök tere fele. Ajánljuk, Vagy mindenkinek ajánljuk, aki szeretne kimenni, szerintem megéri. Igen, nagy élmény. Oké, és köszi szépen. Köszi szépen. Amint látszik itt a helyiektől is, hogy remek a hangulat itt Budapesten, nagyon sok móka és még több kacagás. Úgyhogy azt mondták, hogy a Hősök terén az a fan parádé, vagy mi a neve, az nagyon nagy durva hely, és amúgy is oda el akartam menni. Úgyhogy az itt van Pikpak a Deák téren, aztán elmegyek. És itt pedig látható a Ganz villamos, Budapest legcoolabb villamosa. Remélem Vitézi Dávid nem cseréli le CAF villamosra, mert ez a villamos, ez a Budapest látképéhez hozzátartozik. Ha sima CAF villamos lenne, akkor nem csinálna vele senki képet. Szerintem kibírjuk ezt a régi villamost. És most a szó az enyém, mert csak én vagyok a videóban. De most akkor elmegyünk Hősök tere. Itt vannak komoly rendőr urak is, és már előkapták a gépkarabeit, meg minden. Nem szaroznak a magyar rendőrök. Ez nem az az ország, ahol random kamionnal behajtanak ide. Carspotting a Befekszem csatornán folytatódik. Porsche. Carspotting folytatódik, egy Nissan Micra Cabrio. Kedvenc péksütém a kabriós. Itt Hősök tere, hatalmas kulturális kapcsolódások vannak. Gyerekek integettek a szomszéd metróból. Itt kulturális exchange. Na, megérkeztünk a fesztiválra. Még honvédség is van, vagy nem tudom. Itt vagyunk a Hősök terén közben, átteleportáltunk, és itt is vannak futballfanok. Sziasztok! Hello! Szia! Ti ide jöttetek? Vagy csak így erre jártatok? Jöttünk megnézni errefele. hogy itt mik vannak. Mit kaphatunk itt. És eddig jó? Eddig nem rossz. Azt hallottam, hogy itt van Rakitic. Vele is csinálunk egy képet. Többek között ő is. Meg még reméljük, sokan mások. Ti egyébként szurkoltok valamelyik csapatnak? Hát inkább a PSG-nek szurkolunk.
személy szerint előbb szeretném megfogni ezt a kupát, mint az Arsenal. Úgyhogy nagyon nyomosan a PSG-nek szurkolunk. Igen, remélem, hogy hozza a mixemet a PSG, úgyhogy Meg is raktátok? meg van már rakva, igen, a tuti. És nagy a tétje? Nem, annyira nem. Csak így izgisebb a meccs. Valamivel igen. Hát akkor reméljük nyer a PSG. Aztán jó szórakozást nektek. Köszönjük szépen, neked is, ha nézed. Úgy látom, nagyon durva átvizsgálás van. Szóval nem tudom, hogy be tudok-e menni ezzel sok cuccommal. Itt vannak a szokásos hittérítők, mármint ők villanyszerelők. Nagyon sok rendőr, ott egy masszív tekes autó. Aki tudja ennek az autónak a nevét, írja meg. Ott a tekes kollega. Selfieznek, mint Counter-Strike-ba. Itt vagyunk most a Hősök terén, a bejáratnál. Ott egy masszív felfújt póló, itt a megmotozás, ott a Techmobil. Itt lehet szelfizni a tekesekkel. Hát nem szaroznak a Magyarországon, amikor a biztonságról van szó. Ez mondjuk tetszik. Ezt más országok nem tudják elmondani magukról, hogy így az ember felszabadultan, nyugodtan érezheti magát. De ez a tekes autó, a szelfizhető maszkos bácsival, akinél van egy gépkarabély, ez egy kitűnő szimbóluma a magyar biztonságnak. Bent pedig a különböző fanok. A világ minden tájáról vannak magyarok is, vannak külföldiek, francia fanok, angol fanok. Hogy mi lesz itt, Ici c'est Paris, vagy Hello mate, azt majd meglátjuk, majd kiderül. Hello! Itt vannak az én fanjaim is, szerintem ebből van a legtöbb. És most kapcsoljuk a stúdiót. Ott a tekes autó. És itt a bejárat. Nem tudom, be lehet-e menni ezekkel a cuccokkal. Mindjárt megkérdezem. Bejutottam. Nem tudom, hol van Rakitic, de ilyen a fesztivál hangulat. De hogy miért kell minden tömegeseményre egy iszonyat hangos hangszórón tolni a zenét, azt sose fogom megérteni. Most se. Megy a focizás. Wow! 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 Hogy tudja berúgni egyáltalán? Na. Kisebb a kapu, mint a labda. A helyeneken sarok. That fans have more friends, so gather, have a good time, have a beer, play with us. Ez a globális életérzés. A Walton Security itt is megjelenik. Ez pedig egy masszív telefon. Hát manapság már ekkora telefonokat gyártanak, komolyan mondom. Hello! Sziasztok! Aha. Itt is vannak fanjaim. Azt mondták, lehet kártyát nyerni. Ilyen saját focikártyát lehet csinálni a te képeddel. Vannak ilyen ajándékok. Találkoztam itt a sráccal, aki itt dolgozik, innen is üdvözlöm. 4 napot van itt, 12 órázik. Itt a Gillette stand. Sőt, egy egész barbershop, ez elég durva. Ez csak ilyen pop-up barbershop. Itt van a... nem tudom mi. Ja, itt focilabdával kell eltalálni, ilyen focigolf. Le kell rúgni Lamine Yamal térdét. Ez a cél. Hát, ezt inkább fel se vettem. És itt mi van? Itt a Pepsi stand. Itt is megy a sorbaállás 1000-rel. Egy kedves hobbim. Mert ez most majdnem eltalálta Lamine Yamal térdét. Imádok sorba állni különböző dolgokhoz. Az ott egy iPhone 17 Pro. Egy ilyen forgantyún. És a forgantyú felveszi, ahogy próbáld elkapni a labdákat, gondolom. De ezek a babzsákféle dolgok tetszenek. Itt egy kis
szerencsejáték, az a másik, amit imádok. Szerencsejáték, drogok, meg alkohol. Kedvenc hobbiaim. És akkor itt lehet lootrizni. Szerencséd van, akkor kapsz egy valamit. Szerencsekerék. De azzal nem vagyok jóban a szerencsekerekekkel, egyszer egy szerencsekerék baleseten történt, és azóta nem vagyok a régi. De az egy másik sztori. Itt egy hosszú sor. Ja, itt ugye a szerencsekerék. Itt pedig megy a foci content gyártás. Én is elkezdtem egy foci contentes videót, de aztán nem lett belőle semmi, mert még nem fejeztem be. De azt hiszem ide készíteni egy riportot. A helyre kemény és ödvilyen sorsok ki a Puskás arénában elükből Ez a polip, ez menő. Tetszik. Itt vagyunk a foci fesztiválon, a BL fesztiválon. Hát hatalmas a hangulat, ilyen globális a hangulat, ilyen még nem nagyon tapasztaltam kicsiny kis hazánkban. Elhozták ide, az UEFA elhozta a globális életérzést, és itt egy nézőm. Szia! Szia! Magad jó a program? Itt én vagyok a riporter, ja, tehát te jól érzed magad. Én kiválóan, nagyon jó. Én is örülök, amúgy. hogy találkoztunk. Én is örülök. Köszi, hogy jöttél. Köszönöm szépen, szia! Megkérdeztem, hogy kinek szurkolsz, még egy utolsó kérdés. Hát én az AC Milánnak, de a döntőben a PSG-nek. Értem, köszi. Köszönöm. Szia! Szia! Ez elég random volt, de szervusz. Szia! Hello! Hát hatalmas a hangulat. Itt most a kamera elkezdett másokat követni, ezt nem hagyhatom. Hát ilyen felszabadult laza hangulat van. Ezt lehetővé teszi a Walton Security, meg a tekesek, meg a magyar rendőrség. Úgyhogy respekt mindenkinek, respekt a fegyveres erőinknek. Láttam itt ilyen honvéd ruhás embereket is, és nagyon sok játék van, lehet nyerni mindenféle ingyen ajándékot, ilyen promóciós termékek. Van kapura lövő verseny, van csinálj egy selfit verseny. Hát ilyen ajándékok még nem nagyon érkeztek. Mikor fiatal voltam, én is szerettem ezeket, akkor még volt ehhez türelmem, és akkor nagyon értékeltem volna. Úgyhogy most szerintem, aki most ilyen 10 éves, biztos örül ezeknek, hogy lehet ilyen mezeket nyerni, meg ilyen kis memorabiliát, ilyen könyvjelző, nem tudom még mi lehet itt. Vannak egyébként nagyon sokféle nemzet tagjai, akik itt képviseltetik magukat, és sokféle mezben vannak. Azt hittem, itt kétféle mez lesz, PSG mez, meg Arsenal mez. De nagyon sokan csak sima focifanok, és akárki lenne a döntőben, felvennék a saját mezüket, aztán jönnek, fogyasztanak, jól érzik magukat. Hát erről szól ez az egész. Fogyasztásról, és hogy jól érez magad. Én személy szerint imádom a gyors éttermek termékeit fogyasztani, nekem ez a kedvencem, valamint szeretem a szénsavas üdítőket és a sós ropogós chipseket. Sziasztok! Itt is egy nézőm, szia, hogy hívnak? Szia, Zénónak hívnak. És jól érzed itt most magad? Szia, Vince. Igen, amúgy egész kellemes, jó hangulat van. Most jöttetek, vagy már régebben? Egy 20 perce vagyunk itt nagyjából. Elég, hát ilyen globális hangulat van, nem láttam még nagyon ilyet Magyarországon. Hát, még én sem. Ez sok változatos nép van, ez biztos. Megkérdeztem, hogy kinek szurkolsz? Hát, igazából egyik csapat se favorit, de inkább akkor már a PSG, mint az Arsenal. Nekem is mindegy igazából, csak csinálom a contentet, aztán nyer, aki nyer. Nem tudom, az Arsenal nyert már BL-t? Még nem. És a PSG? PSG már nyert tavaly, aha. Hát akkor az Arsenalnak szurkolok, mert ő meg nem nyert. Ám legyen. Próbálom itt a helyzetből a legtöbbet kihozni, tehát akit meglátok, azzal próbálok interjút farmolni, hogy növeljem a watch time-ot. Úgyhogy ha élvezitek eddig, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot. Együtt legyőzzük az algoritmust. És írjátok le, hogy melyik termékeket szeretitek a legjobban fogyasztani. Én a Lay's chipset nagyon szeretem, a Pepsi Colát nagyon szeretem, McDonald's nagyon szeretem, azt a... Wow, diszkó macskák. De jól néztek ki. Olyanok, mint a Squid Game-ben egy kicsit az emberek, csak az egész testük olyan.
Nagyon, nagyon menő néz ki. Vicces. Itt pedig a kajahely, lehet jókat kajálni. Milyen street foodok vannak, leginkább söröket látok. Legjobb street food. Ja, itt vannak a street foodok, megnézzük ezt is. Van official shop. Itt van, akivel csináltam az interjút. Minden is köszönöm. És itt pedig az olvasztott sajt. Mi szív az olvasztott sajtot? És te? Én is szív az olvasztott sajtot. Hello! Mennyi egy olvasztott sajt? 5000 forint. Szendvics 5000, minden 5000. Itt is vannak a nézőim. Hello! Meginterjúvolhatlak? Hogy hívnak? Fanni vagyok. Jól érzed itt magad? Igen, kicsit meleg van, de jó. Megkérdezhetem, hogy melyik csapatnak szurkolsz? Én a Barcelonának. Hajrá, Barca! Reméljük ő nyer. Igen, reméljük a Barca nyer. És azt tudod, mi ez a lesszabály egyébként? Csak így... Persze, hogy tudom. Ja, csak mert ők nem mindig tudják, ugye, nem nők. Ott van fish and chips. Köszönöm az interjúkat. Hát próbálok így dolgokat kérdezni. Hello. What's up? What's up? How are you? I'm good. How are you? I'm cool, man. Arsenal, top. Gunners are going. So you're supporting Arsenal? Yes, I'm supporting Arsenal. Can I ask where are you from? I'm from Kenya. Kenya. Yes, a place called Homa Bay County from Kenya. And are there lots of Arsenal fans? Yeah, so in Kenya it's this way. It's either Arsenal fan or you're Man United fan. So I'm on the other end, so I'm an Arsenal fan, yeah. So it's like a big brawl among Kenyans. Yes. So like there's a big rivalry between the Arsenal fans and the Man United fans. But again, you see the other teams in between there, Man City, Chelsea, those are the small teams. So they joined Man United to be our rival. The Gunners. So you're like a real Arsenal fan? I'm an Arsenal fan since the times of Thierry Henry. That's like 20 years ago. 20 years ago, then of course now, 22 years later now, we got the cup. So some of us are still suffering from PTSD, but we're happy. And we know this tomorrow, PSG is gonna cry. Well, good luck. Yes, thank you, brother. Hope so. Thank you. Rogersnek hívták a csávót, innen is köszi az interjút, Kenyából. Van itt 3200 forintért cheeseburger, az mondjuk nem is rossz. Sandwich 3000, sweet and spicy, nem is vészesek ezek az árak. Sokkal rosszabb árak voltak mondjuk a karácsonyi vásáron. Itt lehet szelfizni. PSG-vel, meg a Arsenal-al ki fog nyerni, nem tudom. De a hangulat kiváló, az biztos. Mióta vagy foci szurkoló? Itt a helyi jelenlévőkkel készül az interjú. Csapatnak szurkolt, szerinted kinyeri a döntőt? Próbálják elvenni a munkámat. Itt vannak a PSG fanok, official shop, és itt az italpont. Nézzük, mennyi egy sör, mennyi egy jó ital itt ezen a kiváló bulin. Hotdog 1850, de az nem ital. Heineken 2000 forint. 2000 forint egy korsó Heineken. Most is csinálhatunk veled egy képet? Igen. Itt van két újabb futballfan, két foci drukker. Hello. Hello, szevasz. Hogy kijöttetek ide? Kíváncsi voltunk, hogy mi van itt, milyen programok vannak, hogy milyen hangulat van itt igazából. És eddig tetszik a hangulat? Hát 10 percet jöttünk mondjuk, de tetszik igazából, vannak tök jó feladatok, meg minden. Ja, vannak ilyen sorbálós helyek, aztán lehet nyerni egy csomó mindent. Meg szerintem nem rosszak a árak sem a kajáknál, szerintem elfogadható. Előbb láttam sarkburger 3200 forinthoz, ez nem olyan vészes. Ja, nem annyira. Hát ahhoz képest, hogy egy ilyen rendezvény, ilyen nemzetközi, szerintem tök elfogadható áron. Hát olcsó, mint a karácsonyi vásár. Ja. Hát az nagyon drága. Igen. És azt megkérdezhetem, hogy kinek szurkoltam? Én Arsenal. Én a PSG-nek. Ajaj. Bár mondjuk én főként Real Madrid drukker vagyok, csak ők hát nem jutottak. Hát én azért az Arsenalnak, mert amit ebbe a szezonban hoztak, az fantasztikus. Már ideje lenne, azt hallottam, ők még nem nyertek BL-t. Ők még nem.
Mindketten nagyon akarják szerintem. Szerintem is. Nem fogtok összeverekedni, hogyha... Hát nem, de fogadtunk egymással, hogy ki fog nyerni, igen. Sok pénz áll rajta? Hát egy 10-es. Hát akkor nehogy tönkre menjen itt a kapcsolat. Barátok vagytok? Itt Testvérek vagyunk. Hát akkor az veszélyes terep. Akkor jó szórakozás nekik. Köszönjük szépen. Vannak ilyen kolbászok is, ilyen masszív hamburger, kolbice, rég láttam. Én pedig szerintem már mindjárt nem leszek itt. Úgy látom, ezek nem is honvédek, hanem navosok. Hát ilyen ez a nagy fesztivál hangulat. Kicsit el is fáradtam, pedig nem sokat voltam ott. De itt a háttérben a fegyveres erők, akik gondoskodnak a biztonságról, nélkülük nem lehetne ilyen felszabadult hangulat. Itt gyerekek is kijönnek biciklivel, külföldiek is világ minden tájáról, csávó Kenyából jött, és ez a központja annak, ami most az egész városban történik. Nyüzsög most a város, focilázban ég mindenki, holnap döntő, hatalmas buli lesz. Sajnos nem leszek itt, mert hazamegyek vidékre, de lehet estefele még kijövök, csak már merül a telefonom, meg én is. Úgyhogy egy kiváló hangulatot hozott el most ide az UEFA csapata. Szökjük ezeket a globális dolgokat, mert ez vár most ránk. Nyilván ennek is van pozitívuma, biznisz, érdekes, jó beszélgetni külföldiekkel, meg tetszik, hogy így random, csak így egymáshoz lehet szólni. Lebomlanak a falak. A kritikusai ennek azt nehezményezhetik, hogy ez ennek semmi köze Magyarországhoz, meg helyi üzleteket kiszorítja, stb. Magyar értékek háttérbe szorulnak. Írjátok meg kommentben, hogy szerintetek ez egy ilyen olcsó parasztvakítás, a magyar kultúra megcsúfolása, vagy ez egy win-win-win-win szituáció, amivel mindenki csak nyer, és egy jó hangulatú esemény, foci, stb. Én már tényleg elfáradtam, úgyhogy eddig tartott a videó. Szó a stúdióé. És már jönnek is a fannyaim. Sziasztok! Aha. Annyit elmondátok, hogy iratkozzatok fel. Iratkozzatok fel! Megéri. Amúgy kinek szurkolsz? Köszi. Amúgy Arsenal. Jó. És ki tart az esélyesebbnek? Hát amúgy hát nem az Arsenal, PSG, csak Igen, már ideje lenne nyerniük nekik is. Hát igen. Na, akkor sziasztok!